Köszönöm szépen, ha megengedik, én inkább ülve maradnék, mert itt a kézirat halom volt nálam, amíg készültem a mostani fellépésre, úgyhogy inkább ez így egyszerűbb lesz lapozni ezt a halmot. Mindazonáltal teljesen az alapoknál szeretném kezdeni, abban az értelemben, hogy ugye mi magyar filozófusok, filozófiát művelők vagyunk, és bármennyire is bizonyos értelemben persze ugyanazt a történetet mondjuk csak ugyan, de azért a helyzetünk annyiban egy kicsit sajátságos. Persze minden nem nagy filozófiai nyelvet beszélő filozófiai kultúra tagjaihoz hasonlóan. Ugye egyszerre kell benne állnunk valamiképpen egy nemzetközi, a nagy filozófiai nyelveken zajló filozófiai diskurzusban, részt kell tudnunk venni benne, figyelnünk kell az eredményeikre, el kell tudni mondani a magunk eredményeit, de ugyanakkor nem hagyhatjuk el a magyar nyelvi közegünket, tehát mi nem tehetjük meg azt, hogy pusztán csak referált folyóiratokban, idegen nyelven, mondjuk angol nyelven publikálunk, és akkor ezzel be van fejezve a mi filozófusi életünk, hanem valamiképpen bele kell tudni kötni ezt a mi filozofáló tevékenységünket a mi saját kultúránkban és a mi saját kultúránkban és a mi saját nyelvünkben. Ez egy sajátos nehézsége a magyar filozofáló közösségnek. És azért kezdtem ezt elmondani, mert ezzel a kötettel kapcsolatban, amelyet most bemutatunk, az volt az első gondolatom, amikor végigolvastam a kötetet, hogy ez egy olyan filozófiai műhelyt reprezentál, ez a kötet, amely eminens módon eleget tesz ennek a sajátos kettős követelménynek. Tehát egy olyan filozofáló műhelyről ad számot, vagy ad hírt számunkra, a Magyar Tudományos Akadémia Filozófiai Kutatóintézetéről, amelynek az elmúlt évi termése, mert hiszen itt erről van szó, az MTA Filozófiai Kutatóintézetének az elmúlt évi munkálkodásáról, annak az eredményeit rögzíti ez a válogatás, persze válogatásként, és persze úgy, hogy nem pusztán csak az intézet munkatársainak a publikációi vannak benne, hanem olyan külső előadók, kollégák, filozofálók, történészek szövegei is, amelyek kapcsolódnak az intézet munkájához. Tehát ezzel szeretném indítani ezt az én bemutatásomat, hogy egy olyan intézetnek, egy olyan filozófiai műhelynek az írásairól van szó, amely a magyar filozófus társadalom számára önként adódó sajátos nehézséget eminens módon oldja meg, hárítja el, dolgozza fel, amennyiben egyszerre van otthon a nemzetközi filozófiai életben, és ebben a nyelvi közösségben, amelyben élünk adatot.